Talán egész életemben ezt akartam csinálni. Nagyon érdekelt ez a világ. A másik az egy kicsit egy ilyen gyakorlatiasabb, az az, hogy szükségből. Mert annak idején 2009-ben álltam össze a Punani Masszívékkal, és az volt a feladat, hogy adjuk ki a második lemezüket, és ott így végig kilincseltük az akkori kiadókat, nagyokat, tehát majoröket, egy-két kicsit, és senkit se érdekelt ez az egész. És akkor úgy voltam, jó, akkor csinálok én egy kiadót, és kiadom én. És akkor így indult. Szakmailag biztos, hogy a Punaninak az elmúlt 10 éve, mondjuk, abban nagyon sok ilyen hullámhegy volt. A Sziget nagy színpad fellépések, a nagyon sikeres videóik, a lemezek. A másik oldalon meg, amit fontos szakmai eredménynek érzek, az az, hogy sok olyan nemzetközi irányú projektbe most már így bele tudtam szagolgatni, amik azért nagyon érdekesek, nagyon inspirálóak, és olyan artistokkal, olyan művészekkel dolgozunk most, akikben meg nagyon hiszek, és nagyon inspiráló hallgatni az új zenéiket. Nekünk az a dolgunk, hogy ezeknek a zenészeknek, akik velünk dolgoznak, akik belénk fektetik a bizalmukat, belőlük a lehető legjobb verziót hozzuk ki, tehát a saját víziójuknak mi egy olyan támogatást adjunk, hogy ez a saját vízió az a lehető legjobb formában meg tudjon valósulni. És én sosem csinálok ebből titkot, ez egy üzleti vállalkozás, az is fontos, hogy ebből a végén valahol pénz legyen, nekik is, nekünk is. Ebben látom a feladatunkat. Én kicsit pozitívabban éltem ezt az egészet meg, hogy őszinte legyek, én hálás voltam ezért a lelassulásért, nagyon sok mindenre jó volt, teljesen más tempóban zajlott, mint az elmúlt 10 évem, és ez alkalmat adott arra, hogy egy rakás mindent átgondoljunk. Mostanra már látszik, hogy kezdenek tök jó új dolgok kijönni, úgyhogy én a javarészt élveztem. Hát az természetesen az üzleti eredmény az egy másik kérdés, az minket is azért jó földhöz vágott, de sok jó is volt benne. Hát egy nagyon pörgős lendülettel mentünk bele ebbe az új évbe, remélem ez ki fog tartani. Egyrészt azok, akikkel idáig dolgoztunk, mind új anyagokat adtak le, folyamatosan kapom az új zenéket, másrészt pedig van 2 olyan új artist, akivel még nem dolgoztunk, és most idén fogjuk az első kiadványaikat megjelentetni, és azokért meg szuper izgatott vagyok. Szóval én most nagyon-nagyon pozitívan állok ehhez az évhez, és azt gondolom, hogy egy tök jó lendülettel lehet ennek neki menni most ezután a nagy szünet után. Az indie kiadók azok nem csak a pénzről szólnak. Azt gondolom, hogy aki indie kiadót csinál, az azért csinálja, mert hisz abban a zenében, amit kiad, hisz abban az artistban, akivel dolgozik, és nem a profit az első számú motivátor abban, amiben dolgozik, és ebből a világból jönnek ki azok a zenék, amik aztán akár később generációkat tudnak befolyásolni, és igazi gyöngyszemei tudnak lenni a zenei kultúránknak. Ez egy kicsit most ilyen fellengzősen volt mondva, de valahol ezt érzem tényleg, hogy valódi értéket keresünk, és ezeknek a gondozása, ezeknek a tehetségeknek a felkarolása, ez az indie szcéna. A majorök akkor jönnek ebbe általában bele, amikor már valahol tart a dolog, nem akarok senkit leszólni, de az indie az igazi aranymosó.